Arról már korábban szót ejtettünk, hogy kik azok, akik jogosultak szavazni, valamint arról is, hogy Makón 4 szavazókör helyszíne megváltozott. Ezúttal pedig arra térünk ki, hogy mit kell annak tennie, akinek bármilyen kérése van a szavazással kapcsolatosan. A részletekről ezúttal is Kruzslic Bodnár Gréta, a helyi választási iroda vezetője adott tájékoztatást, aki elmondta, annak a választópolgárnak, aki például akadálymentes szavazókörben szeretne voksolni, annak május 22-én délután 4 óráig kell ezt kérvényeznie, valamint mozgó úrnak érelmére is lesz lehetőség. Online be lehet nyújtani a www.választás.hu felületen keresztül, kétféle módon itt is, egyrészt ügyfélkapus azonosítással, amennyiben ügyfélkapus azonosítással nyújtják be, úgy május 24-én 16 óráig érkezhet be a kérelem. Amennyiben ügyfélkapus azonosítás nélkül, akkor május 22-én 16 óráig érkezhet be a kérelem. Postán feladott kérelemnek május 22-én 16 óráig kell megérkezni. Valamint személyesen is benyújtható ez a kérelem. Az irodavezető kiemelte, a személyes benyújtásnak is több módja és időpontja van, ezért érdemes a már készhez kapott értesítőn ezt figyelmesen végigolvasni. Ezen kívül kérhető országon belül egy másik településre történő átjelentkezés is, szintén május 22-én 16 óráig. Valamint azok is kérhetik felvételüket a külképviseleti névjegyzékbe, akik a szavazás napján külföldön tartózkodnak. Az a választópolgár, aki a választás napján külföldön tartózkodik, az a választása szerinti országban, Magyarország nagykövetségén vagy főkonzulátusán szavazhat. Itt viszont a kérelem benyújtására május 17-én 16 óráig van lehetőség, de ha meggondolja magát és mégis Magyarországon szeretne szavazni, az szerdáig május 22-én 16 óráig teheti meg. Fontos tudni, hogy az európai parlamenti választáson listára, azaz pártokra kell leadni a voksunkat. Listát közösen akár két párt is állíthat. A szavazólapokon azonban találkozunk majd a pártok által delegálni kívánt első 5 jelölt nevével is, ám ez csak tájékoztatásképpen szerepel a papíron.